hallottam a hangján, hogy jó lesz. Ja, most látom, villog a lámpa. Mert mozgássérültség. Igen, rendettem 8 darabra a lámpát, és nem tudom hova viszik, visszaküldték. Az írja, hogy azt mondom, hogy én megvittem el, én meg várom, hogy visszaállítom. Nem eltájékoz, hogy nem szólnak SMS-be, vagy nem írnak, hogy Itt van sem megvédett már, Hogy hova viszik vissza, postára? Hol? igen, azt mondom, megvárom, én meg átadom. Akkor itt van. És utána néztem, hogy visszaküldik. De hol? Mi küldtük vissza, hogy nem? Igen, valami heves van, mondom, heves holofa. Azt mondtam, hogy a másra választom. Persze. Az vagy, persze. És akadtam el. És Nem ez már még így. Hogy már visszaküldték? Igen, A heves az... mert már összesen 3 csomagot visszaküldték. Egyszer meg az is vettem. Ez plusz mellé 2 alatt ilyen, ami itt a ablaknál csak ráteszem, nem kell felszerelni. Az is rendeltem ilyen volt. Igen, és sem És van. ez is visszaküldték. Mondom, nem hiszem el. Pénzt nem tudom, kaptam vissza, mert én kártyával vásároltam. Alesz, mit csinálsz? Mert ezt mikor megrendeled, akkor ki is kell fizetni?